Hó. Ott is van egy videós. Be tudsz menni és Hát a jövő így péntek 8-a. Ugye milyen durva? Hol van? Elírta a 8-at elsőjére. Ja, lehet. Ja, lehet, ja. Jó, hát de azt hittem, hogy Mi a? Jézus. hát ennyi. Hát akkor milyen tanárnő, hogyha elkíráztál? Jézus. Ez véletlenül durva. Ja, nem mennek neki, jövő pénteken mennének, 8-án ünneplőbe, keresnék a diákot, tanárok az iskolában. Jézus. Na mindegy, jó, hát biztos akkor be ez tudsz így lesz. menni. Jézus. Kristóf, be tudsz menni és lenyomni a walkie-talkie-t? Minek? Na jó, van, hát majd azért... Miért baj? Igen, mert megy. Tényleg a Wiki-re nem írtak kommentre? Hát ez nagyon durva dörgés. Hát azt írták oda, hogy... Rossz irányba csináltam. Ez milyen durva volt? Azt. Bertalan. Ez durva. Jaj. De mindjárt... Azt. Bertalan. Jó.